Gülü vagy UFO? Te melyiket választanád a két A2-es indiai közül? Mielőtt választanál, gyere velem, nézzük meg őket közelebbről. Két hibát is elkövettem a teszt során. Az egyik, hogy elkezdtem katalógus adatokat böngészni, és az alapján próbáltam összehasonlítást végezni. A másikat pedig a szemfüles nézők biztosan kiszúrják majd. Ha te is megtaláltad, írd meg a hozzászólások között. Az első hibámból tanulva engedjétek meg, hogy inkább a valós, hétköznapi használat során szerzett tapasztalataimat osszam meg veletek, és ezek alapján próbáljunk meg győztest hirdetni. Vágjunk is bele! Modern, divatos külső, ledes fényszórók, szemrevaló részletek. Mindkét típust ezek a tulajdonságok jellemzik, így aztán nem csoda, hogy az eladási számokat megnézve mindkét modellből nagyjából zsilliárd darab talált gazdára Indiában és a Távol-Keleten egyaránt. A BMW élénk színekkel, hangsúlyos, piros felnikkel hívja fel magára a figyelmet. A KTM-nél a hegyes, éles formák, a térhálós csőváz és a morcos tekintet adja a sportos kinézet alapját. A dizájn talán az egyik legszubjektívebb értékelési szempont, abban azonban egyetérthetünk, hogy mindkettő dinamikus, sportos, vagány megjelenést biztosít. A BMW ülés pozíciója konvencionálisabb, hagyományosabb, ismerős érzés, az ülés kellemesen alacsony, nekem 183 centis magassággal a térszög már nagyon hegyes volt. A KTM ülés pozíciója picit megszokást igénylő, a lábak hátrafeled és döntve vannak, nekem mégis kényelmesebb volt így. Magasabb pilótáknak további előny lehet, hogy a KTM ülése a kategóriatársakhoz képest egy picit magasabb, így több hely jut a lábaknak. Kényelem szempontjából azonban vitathatatlan a BMW előnye. Az ülése jobban párnázott, jobb formájú, hátulról jobban megtámasztja a derekat, így sokkal-sokkal kényelmesebb. A KTM ülése sokkal inkább hasonlít egy sörpadra, és azt kell, hogy mondjam, ha nem hosszú országúti kerékpáros tréningeken edzett farpofákkal rendelkezel, akkor valószínűleg nem ez lesz a kedvenced, és keménynek fogod találni. Az erőforrás tekintetében elmondható, hogy mindkét modell tipikus egyhengeres motorral rendelkezik, annak minden előnyével és hátrányával együtt. A két blokk között nagyjából 10 lóerő különbség van a KTM javára, és ez a mindennapi használat során is érződik. A BMW érezhetően gyengébb, magasabb fordulaton kevésbé fickós, a KTM jobban húz és nagyobb nyomatékkal rendelkezik. Ha a két blokk kulturáltságát vesszük górcső alá, akkor megállapíthatjuk, hogy a KTM sokkal nyersebb. Alacsony fordulaton hajlamos a lánccsapkodásra. A BMW sokkal jobban viseli az alacsony fordulatszámot, simábban lehet vele bekanyarodni derékszögű utcákba, és a kifinomult járása is előnyére válik. Kezdő vagy kevésbé tapasztalt motorosok ezért mindenképpen könnyebben tudnak a BMW-vel együtt élni. Karbantartás szempontjából szintén talán a BMW-vel járhatunk jobban, hiszen hagyományos, felcsavarható olajszűrővel rendelkezik, az alkatrészekhez könnyű hozzáférni, és a KTM 7500 km-es szervizperiódusával szemben elegendő 10.000 km-enként szervizelni. További érdekesség, hogy a BMW-n a hengerfej 180 fokkal el van fordítva, így a kipufogó hátrafelé jön ki a blokkból. Ha szereted az egyedi megoldásokat, ez biztosan tetszeni fog. Kijelző tekintetében azonban a KTM torony magasan vezet. A BMW hagyományos folyadékkristályos kijelzővel rendelkezik, ami ugyan jól olvasható és elegendő információt tartalmaz, azonban a KTM színes TFT kijelzőjével nem tudja felvenni a versenyt. Nem csak sokkal jobban néz ki, sokkal több információt jelenít meg, hanem egyedileg testre is szabható. Az elektronikáról szintén hasonló mondható el, a KTM hátul külön kikapcsolható ABS-szel rendelkezik, sokkal nagyobb mozgásteret engedve ezzel a huligánabb beállítottságú pilótáknak. Ezt a szempontot feltétlenül a KTM nyeri. A fékeket szemügyre véve szintén sok hasonlóságot fedezhetünk fel. Mindkét modellen elől szimpla tárcsát találunk, radiálisan rögzített pipe-fék nyergekkel. A minőségi részletek kedvelőinek külön öröm, hogy mindkét motor fémhálós erősítésű fékcsövekkel van szerelve. A hasonló minőségű alkatrészek ellenére a KTM fékrendszere jobban teljesít. Határozottabb a fogáspontja, jobban lassul és több visszajelzést is ad. Mindezek alapján a fékek összehasonlítását szintén a KTM nyeri.
Az összeszerelés minőségére egyik motornál sem lehet panaszunk, de mivel a Duke kezelő szerveinek gombjai diszkrét háttérvilágítást kaptak, ezt a pontot szintén ő kapja meg. Bónuszként hallgassuk meg mindkettő hangját. Összegzésként azt tudom elmondani, hogy ha könnyen kezelhető, olcsón fenntartható A2-vel vezethető motort keresel, mindkettőt érdemes lehet megnézni. Alacsonyabb, kevesebb tapasztalattal rendelkező pilótáknak a kifinomultsága okán a BMW lehet jobb választás. Magasabb, rutinosabb, élménymotort keresőknek én inkább a KTM-et ajánlom. Ja, és a legjobbat a végére hagytam. Mindkét videóban szereplő motor eladó. Ha kérdésed van a konkrét példányokkal kapcsolatban, keresd nyugodtan az elérhetőségeimen. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára.